Politikai messiás. Ezt a fogalmat gyakran lehetett hallani az elmúlt hetekben, a hírekben, a magyar közéletben. Valaki szerint Orbán Viktor ez a messiás, mások azt mondják Gyurcsány Ferenc a messiás, és olyan is van, aki Magyar Péterben látja a politikai messiás eljövetelét. Megmondom nektek őszintén, nekem keresztény lelkészként a messiás szó az egy fenntartott kifejezés, és egészen más jut róla eszembe. A héber kifejezés magyarul azt jelenti, hogy felkent, egy olyan személy, akit Isten felhatalmazott, szolgálatba iktatott, és isteni tekintéllyel végzi a dolgát. Én nem tudom, hogy mit gondoltok erről, szerintem nem túl szerencsés, hogy a politikában ma nem politikusok, hanem messiások vannak, és az sem olyan jó, hogy a politikát vallásként, vallási fogalmakként kezdjük értelmezni, vallási szlenggel, vallási kifejezésekkel próbáljuk körülírni. Azt gondolom, a politika maradjon meg politikának, a vallás pedig a vallásnak. Ezt tartom szerencsésnek keresztényként. Ti mit gondoltok erről?